Uram, a kezem el ne enged, te vagy a vég, te vagy a kezdet, te vagy az egy, és te a minden, te vagy a túl, és te az innen, te vagy a hajnal, és az este, te vagy a remény éjjelente, te vagy a fény, és te az oltár, te vagy a szent, ki velem voltál, te vagy az élet, és az álom, te vagy a legszebb szó a számon, te vagy az egy, és te a minden, te vagy a megszabadító irgalmas Isten. Te ott voltál, mikor születtem, te ott voltál, ha rosszat tettem, mikor bánat nyomta a vállam. Édesanyám, sírjánál álltam, Uram, te láttad, minden léptem. Te vagy a vígaszom, reményem, amikor kellett, segítettél, mindig jó útra terelgettél. Add, hogy éljek őszinte szívvel, szolgáljam hazám szenvedéllyel. Te vagy a kezdet és a minden, áld meg családom és hazám, irgalmas Isten! Te ott voltál, mikor születtem, te ott voltál, ha rosszat tettem, mikor bánat nyomta a vállam. Édesanyám, sírjánál álltam, Uram, te láttad, minden léptem. Te vagy a vígaszom, reményem, amikor kellett, segítettél, mindig jó útra terelgettél. Ott, hogy éljek őszinte szívvel, szolgáljam hazám szenvedéllyel. Te vagy a tól és az innen, áld meg család. Irgalmas Isten! És amint látják, előttem egy gyönyörűségesen szép kenyér, és ha megmondom, hogy ki sütötte, na... Sejtik már? Úgy van! Éliás Tibor! Jó estét kívánok! Hát ez tényleg csak egy szeletke, egy falatka a múltból, hiszen én ugye 10 éves vagy 7 éves korom óta gyűjtöm a vendéglátás erekét, és csináltam is ezt a bizonyos dobos édesség, ital és kávé történetű múzeumot, és hát mindennapi kenyerünket ad meg nekünk ma, és én nagyon szeretem a igazi jó kenyeret, és mindig bosszankodtam, hogy hol ilyet kapok, hol olyat kapok, akár drágát, akár olcsóbbat. És akkor
előkapartam egy nagyon jó receptet, és akkor elkezdtem csinálni, kollégáim megkóstolták, és mindenki, hát a pékek, hát hozzánk járnak a klubba pékek is, és akkor az egyik hozott egy új kenyeret, amit ő kreált, és mindenki megkóstolta, jaj de finom, jaj de jó, és a kollégája azt mondta, hogy hú, ez tényleg nagyon finom. Megkóstolták az enyémet, és akkor úgy kiakadtak egy kicsit, és akkor ez a hölgy mondta, hogy egyetek még, vegyetek, itt van, az övét kínálta. Aztán, nem, inkább a Tiboréból. Na most egy pék ezt mondja, akkor... Jó, hát ez különleges. És akkor, hát igen, mert... Nem is bánnám, ha megmondanád, hogy miből van, mert első ránézésre olyan, mint egy torta. Hát kérem szépen, az arányok nagyon fontosak, de ebben van teljes kiürlésű búzaliszt, barna rozsliszt, B80-as kenyérliszt, krémliszt, lenmag, napraforgó mag, minitök mag, búzacsíra, zabkorpa, búzakorpa és zabpehely. Az tele van ásványi anyagokkal, természetesen tej, víz, és hát a kelesztő, ébresztő, élesztő. Hát szóval olyasmit soroltál fel, amiben az omega-3, a sok magokban. Hát úgy próbáltam összeválogatni, hogy ne csak finom, hanem egész. Ja, és köménymag. Úgy próbáltam összeválogatni, hogy ne csak finom, hanem egészséges is legyen. És hát most úgy gyakorlatilag Istenem, szóval... kérik, hogy csináljak ilyet, úgyhogy csináltam én picikét húsvétra neked is, és fogad szeretettel. Hát nagyon szépen, köszönöm. Ez egy reggeli vagy vacsora a családnak. Mutatok egy olyat is azért mellette, ami nem fénylik, és talán látszik is, hogy milyen gyönyörű. Ez olyan kis... Jaj, micsoda isteni illata van. Szóval... Én ezt úgy szoktam, hogy fölvágok egyet, és akkor majdnem egy hétig nekem egy ilyen kenyér elég. Tudnék, ez nem egy kilós. Várjál, mert most még nem ezt látják a nézők, amit te éppen most már... Hát nem tudom, hogy ugye ilyenkor az ember egy kicsit zavarba van, meg nem is a jó kést hoztam hát el. Igen, ehhez egy nagy kés kell, de már most hallom, ahogy recsen, olyan jó res a héja. És belül nagyon finom, és a héja is ropogós, tehát nem kemény, hanem csak úgy néz ki, mintha kemény volna. Ja, még kukoricadara is van benne. Tehát ez akkor tulajdonképpen egy fogás, emelé már semmi más nem kell. Ha hiszed, ha nem, ez tulajdonképpen... Jaj, de gyönyörű. Ha úgy kívánok valamit, egyszerűen csak levágok egy darabot, ezt így szoktam, mutasd hogy... meg a belét, bocsáss meg, ezt így szoktam négy rét vágni, igen. És akkor négy külön nejlon zacskóba teszem bele, és általában egy negyedet szoktam, vagy nem egész egy negyedet megenni egy nap, mindenféléhez ezt teszem, szóval... Tehát egy kis felvágott, vagy uram, bocsá, nem egy kis szalonna. Ja, te nem azt, eszem. Azt igen. Tehát minden csak, ami természetes. Házi kolbászt, kecskesajtot, mindenféle sajtokat, Nagyon-nagyon sok, én kevés főtélt elteszem, az igazság. Uh-huh. És mióta rátaláltam erre, hát komolyan mondom... Megszabad fogni? Persze. Előbb mostam kezet, úgyhogy... Jó. Sőt, vágok egy szeletet. És... Jó, csak hogy lássák, hogy milyen gyönyörű a bele. Hát ez valóban egy sötét és magvas kenyér, ahogy azt szokták mondani, és nem attól sötét, mint sok helyen, hogy... karamelt, vagy karamellizált cukorral megfestik, hanem ennek valóban jaj, micsoda illata van, ezt én ide leteszem, és akkor ezt kaptam meg én. Csípjél bele. Jaj, de gyönyörű. Én ezt a sercli részét szeretem nagyon. Én most a belét kóstolom, te meg megmondom őszintén, a tetejére szoktam szórni még magvakat, de ez egy órával ezelőtt sült ki, és a nagy kapkodásba elfelejtettem rászórni. De ennek a belében is nagyon finom. Egybe is vannak magok, meg olyan persze. Apróra. Persze. Ez viszont laktat is. Én emellé egy jó új hagyma, egy kis hát, tejföl. Hogyha most előbb jut eszembe, akkor elhozom azt a úgynevezett táplálkozási háromszöget, illetve táplálkozási piramist, hogy miből kéne a legtöbbet fogyasztani. Na, miből kell a legtöbbet fogyasztani, ami alul van? A különböző gabonafélékből. Uh-huh. És ebben szószoros értem a teljes ami ebben benne van. Fantasztikus.
Úgyhogy arra gondoltam, hogyha valaki meglátogat bennünket a klubban, minden nap 9-től 5-ig ott vagyunk, megkínálom ezzel a kenyérrel, mert őszinte legyek, pék barátaim vannak, a kislányom keresztülei is pékek, stb. És ők is megkóstolták, és azt mondták, hogy kérik a receptet. Jó, valljuk be, hogy ez nem a legolcsóbb kenyér, mert ebben nagyon sok hasznos tápanyag van. Mitől lenne olcsó? Hiszen a legjobb dolgok vannak benne, de viszont kitől vonjam meg saját magamtól? Hát inkább erre költeni, mint sok másra, alkoholra, dohányra vannak, akik... Szóval nagyon finom, Isten és sajnos eteti magát, de talán ez nem hízlal annyira, mert... Nem. Erre kifejezetten szüksége van a szervezetnek. Hát ne felejtsük el, a gabonákból, ugye elsősorban rengeteg B-vitamin. Aztán nem is sorolom tovább, tehát a vitaminok és ásványanyagok nagyon-nagyon széles tárháza van benne, enzimek, koenzimek, mikroelemek. Szóval több minőségi kenyeret fogyasztani, az nem azt jelenti, hogy hízik az ember, hanem gazdagodik a szervezete. Ez egy kicsit olyan, mint ami a naturmineráliákat tartalmazó táplálékkiegészítő, hogy sőt, olyan, mintha azt összeraktuk volna az omega-3-at tartalmazó. Szóval ez annyi olyan... Na, szóval én egészségére kívánom mindenkinek, aki majd megkóstolja, mert ugye mi ott leszünk egész héten, tehát én, hogy is van, szombat? Most jön nagypéntek, nagy szombat, húsvét vasárnapja, igen. Húsvét hétfő. De a telefonomon elér, aki akar, úgyhogy ha bármiben tudok segíteni, kérem, írjanak, így vagy van, hívjanak. Keressék műsorunkat, és biztos, hogy segítünk, még ha ünnep is van. És akkor mikor lesz legközelebb a mi kis klubbocskánk? Holnap, csütörtökön, 6 órakor, szokásos klubunkban a Kossuth-Lajos utca 14-16. Ez, én azt gondolom, hogy azokat az információkat megszerezni, amit sajnos nem tudnak az emberek. Szoktam mondani, hogy ez egy használati utasítás az emberhez, hogy hogyan kéne élni, mit kellene tenni ahhoz, hogy változtassunk az egészségi állapotunkon, hogy kitisztítsuk a méreganyagokat. Éppen az egyik kollégával beszélgettem az előbb, hogy már 30 éves korban is megalapozzuk a jövőnket, de még 10 éves korban is. Ha nem takarítjuk a szervezetből a közönséges élelmiszerekből fölhalmozott negatív anyagokat, tehát mindenféle szerek, növényvédő szer, gyógyszer maradvány, táplálék, tartósítószer, ízjavítók, adalékanyagok, tömkelege, a színes úgynevezett szénsavas üdítőitalokban találhatók. De nem tudok olyat mondani, amiben ne lenne olyan anyag, ami a szervezetünknek árt. Most ezek nagy része szerencsére kitakarítódik, de nagyon sok bennmarad. És ennek következtében van az, hogy nagyon sok ember, közszépen tulajdonképpen jól érzem magam, de jön a pocika. Na most az sem mindegy, hogy milyen poci. Kerek vagy almahas. A kerekhas veszélyesebb, mint az almahas, mert hajlamosabbak ezek az emberek a szív- és érrendszeri megbetegedésekre. Uh-huh. Tehát minden korban már az a gyerek, aki olyan kis murilo angyalka 4-5-6 éves, már őket is kellene, őket aztán igazán kellene rendbe tenni. Most finoman akarok fogalmazni. Mert egy túl hízlalt, egy elhízott gyerek soha nem lehet egészséges felnőtt. Ugye ott nagyon korán kialakul a cukorbetegség, a diabétesz, a mozgásszervi problémák, az érfal problémák, már erre az izületi nem szeret problémák. Mozogni, nem jár így van, tornára. Így van. Megszokja, hogy folyton van egy ilyen feszültség és a testében. És nagyon fontos, megszokja azt, hogy őt nem szeretik. Mert azt amikor kicsi gyerek, és jaj, azt nagyon szeretik, aztán amikor már nagyobb lesz, és még mindig mackó, és kétszer akkora, mint kéne lenni, akkor azt mondják neki, hogy a többiek, nem a felnőttek, a felnőttek nem szokták megsérteni a gyereket, hanem a többi gyerek kiközösíti. Csúfolják, digi-dagi, daganat. Mit gondolsz, honnan tudom én is? Én nem voltam digi-dagi, de nem. Tudom, hogy a kiközösítés, mert én iskolában nevelkedtem, és engem a szüleim révén nem túlzottan szeretek az osztálytársaim, mert ugye
azt hitték, hogy én egy kivételezett gyerek vagyok, pedig sokkal nehezebb egy úgynevezett tűzhöz közel álló gyereknek, mert nekem kétszer annyit kellett teljesíteni, hogy nehogy azt mondják, hogy én kivételezett vagyok. Na hát ez egy hosszú téma, nem ide tartozik. Százszónak is egy a vége, ki kell takarítani a szervezetből a méreganyagokat, és én nem tudok, ha holnap meghalok, még az utolsó pillanatban is azt mondom, méregtelenítsenek. Szóval méregteleníteni a méreganyagokat, kitakarítani vagy kompenzálni a savasodó testünket, hiszen az emésztőrendszerünk elsavasodása iszonyatosan nagy károsodást okoz a szervezet minden területén. Ha csak a végső legnagyobb problémát mondom, hogy például a daganat is csak savas területen, illetve hát a savas területen a leginkább tud a daganat megtapadni, illetve kialakulni, manifesztálódni. Szervezet elsavasodása ellen kellene nagyon megoldást találni, és ebben megint csak azt tudom mondani, hogy például az a tisztító, regeneráló aluételje, ami lugosít, az nagyon jót tesz az emésztőrendszer méregtelenítésének és a savbázis egyensúly helyreállításának. És hát legfontosabb az aloe vera, amely kifejezetten lugos kémhatású, és ez azért is, meg még 240 féle más dolog miatt szüksége volna a szervezetnek minden nap. Tehát ne felejtsük el, hogy például a daganatok is a savas közegben tudnak igazán kifejlődni. Tehát eszméleten sok oka van annak, hogy a szervezetünknek ebből a 14 komponensű gyógynövény teából naponta azt a másfél litert megígyük. És kiszámoltam, hogy gyakorlatilag ezért a másfél literért alig ad többet az ember, mint másfél liter ásványvízért. Csak információ kérdése, meg elhatározás kérdése, hogy én akarok egészségesebben élni. Ugyanakkor az úgynevezett probiotikumok visszatelepítése rettenetesen fontos, hiszen a szervezetünkben ez olyan 1 kg 20-1 kg 50 deka körülbelüli mennyiségű hasznos lebontó baktériumnak kellene lenni. Bizony. Ki gondolná, hogy már bocsánat, itt kenyér mellett elnézést, de hát emberek vagyunk, hogy például a kaksiban a legnagyobb része a hasznos lebontó baktériumok elhalt példányainak a tetemei, maradványai vannak benne. Miért? Azért, mert hogyha ezek a baktériumok nem lennének, akkor nem tudná a szervezetünk feldolgozni azt a tápanyagot, amit megeszünk. Ezért is mondjuk azt, hogy az ember mennyiségileg túltáplált, minőségileg alultáplált. Hogy értsem ezt? Hogy esszük a táplálékokat, de mit szoktunk? Azt, amit a szemünknek, szájunknak, ízlésünknek legjobban megfelelő, de nem mindig azt, ami a szervezetünknek igazán szükséges. Nem tudja a szervezet mondani, hogy édes öregem, küldje nekem B-vitamint, B6 vitamint, vagy C-t, vagy D3-at, vagy nem tudom én mit, csak azt jelzi, hogy valami kell, éhes vagy, fáj a fejed, nincs energiád, bosszus vagy, nem tudod kipihenni magad, nem alszol, rossz az emésztésed, hány ingered van, nem jutnak eszedbe a dolgok, stb. Ezek mind kódok, jelzések, és az orvos meg a természetgyógyász megpróbálja ezt desifírozni. Tehát ezeket az üzeneteket megfejteni. És ezért szoktam azt mondani, hogyha engem valaki megkeres, hogy minél több információt meg akarok tőle tudni, már a születése pillanatától, sőt, ha lehet még az előző állapotáról is, hogy az a 9 hónap alatt mit kapott. És akkor, ha tudjuk, hogy az az ember milyen életet él, mit eszik, hogyan él, hogyan működik a hétköznapja, jár edzeni, vagy ülőmunkát végez, vagy valami. Ezek mind adalékanyagok ahhoz, hogy holisztikusan lássuk az embert, és megtaláljuk az okot, ami miatt az a probléma kialakult. Ha az okot megtaláltuk, akkor az egész szervezet rendbe fog jönni. Ez olyan, mint egy fa. Ha a gyökér jó, és minden tápanyagot megkap, akkor a korona is gyönyörű. Na most azt ígértük a nézőinek, hogy arról is beszélünk, hogy hogyan segítsünk másokon. Én gondolom, ebbe olyan egyszerű dolog is beletartozik, mint hogy egy családban, akitől függ, hogy mi kerül az asztalra, azt tulajdonképpen segít a másikon, mert ő már meghatározza, hogy azok az emberek mit tesznek. Hát hogyne. Mindig van egy úgynevezett, aki a kalapot viseli a családban.
sokszor a hölgy és mi férfiak ennek nem nagyon szoktunk hát, ellenkezni. Hát vagy éppen a fakanalat, nem a kalapot. De mert hogy az anyai tűzhely, az anyai fészek, az anyai gondoskodás a férről és a gyerekekről egyaránt nagyon fontos. Nagyon jó volna, hogyha kedves hölgyek a régi háztartások mintájára próbálnának, hú, de durva leszek, vissza emancipálódni. Szóval a régi párkapcsolat, és most teljesen mindegy, hogy most házasok, vagy nem házasok, vagy milyen pár, az a lényeg, hogy két ember, ha szereti egymást, akkor az egyiknek az a dolga, hogy a másikról gondoskodjon, a másiknak pedig az, hogy a párjáról gondoskodjon, tehát oda-vissza alapon. Na most, hogy mi kerüljön az asztalra? Hát ezt általában a hölgy dönti el, de nem baj, hogyha megkérdezi a férjét. Viszont, hogy milyen hatékonyságú anyagok, az pedig a beszerzett információk alapján érdemes megbeszélni. Tehát nagyon sokszor a férfi az, aki tudja, hogy mit tudom én, teljes kiürülésű akármit, vagy ilyen kenyeret enni, mennyivel egészségesebb, ha drágább is. De hát könyörgöm, hogy... Viszont kevesebb kell belőle. Hogy gondolnánk, tehát... hogy Trabantáron adják a Mercedes-t. Igen. Hát szóval, és kevesebb kell, úgy, ahogy mondod. A jó mondod, minőségű ételből nem kell sok. Igen. Na most ezzel együtt ma már nem nélkülözhetjük a természetes bioaktív táplálék kiegészítőt egészségedre. Azt hittem, nem fogod észrevenni, hogy loptam. De hát lebuktatlak. Tied, úgyis. Szóval nem nélkülözhetjük ma már a természetes bioaktív táplálék kiegészítőket, és mondom, hogyha valakinek szüksége van, nekem van egy 35 perces film, az Orosz Egészségügyi Minisztérium csináltatta, és Nobel-díjas orvosok, kutatók, sőt dupla Nobel-díjas orvosok, kutatók előadásában, hogy miért szükséges ma a szervezetünknek a bioaktív természetes táplálék kiegészítő. És elmagyarázzák nagyon-nagyon értelmesen, hogy egyszerűen nem élhetünk úgy, mint nem 100, nem 50, mint 30 évvel ezelőtt. Na most erről már nagyon sokat beszéltem, bár az újszülöttnek minden vicc új. Én azt gondolom, hogy minden tudás annyit ér, amennyit hasznosítunk belőle. Tehát önök itt a Tea Glóriában műsorban már rengeteg információt megszereztek, legyenek bátrabbak, és próbáljanak érdeklődni, próbálják igénybe venni a segítségünket. Nem szeretek ilyenről beszélni, de amikor én a halál közeli állapotból visszajöttem, akkor megfogadtam, hogy az életem végéig segíteni fogom az embereket. Ha kell ezzel, ha kell kenyérrel, ha kell énekkel, ha kell bármivel, mert hú, kimondom, jót tenni jó, hasznosnak lenni jó. Anyukám mindig azt mondta, hogy addig van értelme az életednek, kisfiam, ameddig van miért fölkelned. Nekem meg van miért fölkelned, mert nagyon sokan érzem a szeretetüket, érzem azt, hogy szükség van arra, hogy segítsük egymást. És hogyha én tudok valamit, akkor megosztom önökkel, és hogyha önök tudnak valamit, osszák meg velünk. Csak így lehet egymásra számítani. Nem számíthatunk másra, higgyék el. Én utálom a politikát, és nem török pálcát senki előtt, de én mindig megengedem azt, hogy próbáljanak emberek nekünk is segíteni, hiszen nagyon fontos, de annál többet, mint ön saját magának tud tenni, annál többet senki nem tud tenni. Tessék az életét a kezébe venni. Lassan már olyan leszek, mint egy napkeleti bölcs, azzal, hogy az ember közelít egy hatoshoz, attól még lehet, hogy most jön meg az a agyam, amit azt hittem eddig, hogy van. Nem baj. Én azt mondom, hogy holnap megint lesz klub. Hát például ezt is használják ki. Önökért találtuk ki, meg egy kicsit én értem, hogy tudjunk találkozni, meg egy kicsit a Tiborért, hogy személyesen tudjunk beszélni mindarról, ami az egészséggel kapcsolatos. Nem véletlenül csináljuk hetente egyszer csütörtökön, de 18 órakor. De hétköznap is nyugodtan, hát az én telefonszámom már annyira nyilvános, hogy ugye, mint lemezkiadó annak idején, minden lemezen, minden CD-n rajta van a telefonszámom. Én nem félek az emberektől, én kiadom bárkinek. Egy kérésem van, reggel 9 előtt ne, és éjfél után ne. De halál komolyan mondom, engem éjfélkor is föl lehet hívni. Na jó, nem beszélgetni, hanem ha probléma van.
mert úgy érzem, hogy én baromi keveset alszom, általában olyan 5 óra az, ami neked elég. Ami nekem elég. Pontosan azért, mert 15 évvel ezelőtt 12-13 órát aludtam, és fáradtabban ébredtem, mint ahogy lefeküdtem. És most intenzív az alvásom, jó az energiám, tele vagyok mindennel, 77 féle dolgot csinálok. Talán azért, mert tiszta a szervezetem, kitakarítottam, tiszta a lelkismeretem, tiszta az agyam, semmi káros szenvedélyem, jelentős káros szenvedélyem nincs, viszont a legfontosabb szenvedélyem az, hogy próbáljak segíteni, minél más. Többet hasznosítani, hasznára lenni. Jó, de patetikus leszek, de akkor is kimondom, mert hát miért mondjak más, mint ami az igazság a hazámnak. Mert annyira meg van rabolva, hú, de csúnyán mondtam, annyira meg van rabolva a hazánk, annyira le lettünk szedálva, annyira tönkre lettünk téve, hogy ki segítsen rajtunk, hanem mi egymásnak, ki mivel tud. Én baromian szeretem ezt a televíziót, mert akárhányszor kinyitom, és egyre többet, nem csak a mi adásunkat nem szoktam megnézni. De például nem mondok műsorokat, mert akkor azt mondják, hogy hazabeszélek, de egészen más egy olyan műsort nézni, ahol nem politika van, nem tépik egymást az emberek, nem vádaskodnak, hanem próbálnak segíteni, akár kultúrában, akár sportban, akár életvitelben. Ez a fontos, gyerekek. Már bocsánatot kérek. Szóval ez az, hogy jó példákat mutassunk. Én most csak azért mutattam be ezt a kenyeret, hogy önök is süthetnek otthon egy ilyet. Ha kell, majd a receptet elmondom. Addig is nagyon-nagyon kellemes és boldog húsvéti ünnepeket kívánok mindenkinek. Ne zárják be az ajtót hétfőn, hiszen aki megy, szeretetért megy, és lesz idő, amikor azt fogja mondani, hogy senki nem nyitja rám az ajtót, hát hétfőn nyissák ki. És hagyják magukat meglocsolni, hölgyeim. Mi pedig, én várom ott a Kossuth Lajos utcában önöket, információkkal, szeretettel, egy kis húsvéti kenyérrel, meg sok-sok egészséggel, jó? Találkozunk jövő héten, viszontlátásra. Én azért megsúgom a hölgyeknek, hogy az a kis piros tojás, egy finom szendvics, egy szál virág, vagy egy kupica igazi jó hazai pálinka, azért nem árt azért a locsolásért, de hát tudják ezt önök is. Kedves nézőink, a Te a Glóriával című műsoradását látták. A műsor megnézhető a Facebookon, Te a Glóriával címmel kell beírni a keresőbe. Éliás Tibort is megtalálják a Facebookon. Éliás Tibort kell beírni a keresőbe, mi meglepő. És nézhetik interneten is, www.teaglóriával.hu. Az ismétléseket egyrészt megtalálják a weboldalon, másrészt szinte minden nap van, úgyhogy érdemes ránk nézni. A YouTube-on fönn vannak a műsorok, tehát a régieket is vissza lehet keresni. Barangoljanak a 6-os csatorna honlapján, és én is kívánok önöknek nagyon-nagyon boldog húsvéti ünnepeket. Most, amikor húsvét lesz, finom ételeket az asztalra, és én is locsolókat, még magamnak is. Egészségünkre! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.